Anomali mengerikan yang hanya keluar pada sahur. Konon katanya kalau ada orang maka makhluk ini datang di rumah kalian. Seremnya. Sahur. Anomali mengerikan yang hanya keluar katanya ada orang yang dipanggil sahur 3 kali dan tidak nyaut, maka makhluk ini datang di rumah kalian. Seremnya. Anomali mengerikan yang hanya keluar pada sahur. Maka makhluk ini datang di rumah kalian. Akkor mutatok egy jobb játékot. Itt van. Na játszunk. Remélem fogok kacskadozni. Indulálok. Hallom cseknelni. Meg! Még az elején eltem. Na, itt tartunk a kéknél. A lila lesz a vége. Nem kivittem elő. Így akartam a mátról. Nem tudom úgy. Becsatlakozhatok befriendeleztek. Befriendeztettünk, de akkor nem is befriendeztettünk. Gyere, csicska! Mert az a neve, hogy engedti a Roblox-nak, most ilyen nevet adott ki nekem. Ilyen nevet adott ki nekem a játék. Igen. Tényleg ilyen nevet, most minden játékban visszafrendelek. Akkor is, hogyha nem játszik. Ritkán fogok csinálni videókat, szóval nem játékot csináljuk. Nagyon beteg voltam, tavarosan is szünet is az még adja a számot. Na jó, már mindezonatás. Majdnem kivittem ezt a játékot, majdnem mindegyik itt a próbál. Most egy ilyen csicskát sivatgatnak. Benne rabácsom visszapál mindeket. Meg mi ez az ugráló nevű? Kilépek, mert felidegesít. Akkor van annyi játék, amit ti nem ismertek, amit én nem ismerek, amit ti sem. Tuntun, azt igen. Pista, mi a rari, pista, mista.
Na jó, ez kéne. Nem érdekel mindegy, hogy milyen a kulcsója. Inkább tudjátok, hogy mi vagy. Akkor nem engedek sor. Köszönöm. Gyere már, de szarozod még. Nem, mintha megszok. Itt engedi, itt nem engedi, hogy ezeket nem engedi. Itt meg csak azt engedi. Első engedi. De engedi. Na, ki kell bejutni. De kérni. Itt még azt engedi. Itt nem hozom. Csak itt meghagyni. Na jó, itt nagyon is fogunk. Na gyere, akkor arra feljön. Gyere, mindjárt lejár. Basd meg! Na jó, én néztek. Nem tudom, hogy hány perces lesz a videó, szóval úgyis hajnalni fog menni, ott a jobb felső sarokban. Hogy mi fog történni, ezzel még vagyok. Rendes Mottover. Nem tudom, nektek lehet. Na, én már itt vagyok. Van. Jaj, de tudtok csinálni, csak a dolog. Ezt kell. Miért nem tudok ugrani? Pap. Én meg ugrani nem tudok. Na, 14 meg 15. Azt hittem, hogy láttam ki, de mindegy. Ők nem is tudják. Mind a ketten 13-at mondtak, hát ők már nem iskolák, az biztos. 19 meg 5, az 14. Aha. 14. Én állok a lényeg. Én legalább már tudjuk 14, de még. 14-et mondtak, de 10.
Szóval én megéljek mindent. Nagyon akart hozzám feljönni. Pedig én nem tudom. Na ne. 13-2 lesz, tudod? Lehet, hogy most nem indultam a társadalmat, de mindegy. Én mondtam, de még mindig én vagyok az első közül. Na, 14-ből 3 az 1. Ezt én tudom. Ez robot volna, de én nem. Ha, csicska! Most jövünk itt 3. Nem találtam meg a 6-os. Hát lehet, hogy én 13-as perces ülés, de most nem van. Mi az, hogy nem én nyomtam át 6-ot elsőnek? Meg. De azért jó, hogy itt az első pont. 13-3-azon. Mi vannak itt már ilyen bölök, azt jelenti, nem én nyomom ezt a stopó nullát. Az a csicska egy kúr. Kapd ezt a... Én vagyok a legmagasabb, én vagyok a király. Ez a lumpik kurd! Na, és látjuk, hogy 10-be, ez az utolsó. 15-ös 15, nem kell. Az a két még azt se tudja, hogy mennyi mi a... Nem tudja, mennyi 10 az dídul. Kifedes, nem biztos. Az a csicska, aki nem tudja. 6. 7-ből 3. Az 4. Azon a csicskarákot nyomtört nyert. Jaj, még ne táncsol, mert leszcsapom a segget. Én mindent tudom. Az a kis mindig nem az meg? Még hogy? Azt most én nyomtam. Mindenki hát nyomat, még azt én vagyok második, aki nyomtarta. 10-ben. Még. Azt hittem, hogy dölt. Még. De még. Egyik az összesért is. Jó, hát én vagyok itt a király és első kis köcsökkel. Azért a kicsit is nem biztos. Miért? Na jó. Jé! Na mi van te csikka? Papa, én fogok győzni, és egy táncot is. Please, ez az utolsó. Bázd meg! Akkor én nem megyek. De én nem tudok menni. Pedig 14 volt. Meg. Úgy látom, hogy én fogok meghalni, nem ez a köcsög. 8-ból 6. 1, 2, 4, 5, 6, 2. Én nyomtam utolsónak, de csiskazalány. Szóval kapd, te köcsög! És már használnám, nem menni. Oldalra. Cickarák, te mit nem tudsz? Easy! Iratkozzatok fel!